Bár hogy is kell lemótolni, elfelejtettem, megmondják. Az X betűvel. Akkor a T betűvel. Mit akart? Elmótolni, de nem hitt el, hogy a T betűvel csinálja. Ez inkább megnyomta egyben az egyest. Nem kezdünk újért. Jó. Nem tudtam, hogy ez ilyen. Na! Nem tudsz. Akkor ennyit venni kéne. Annának is. Jó. Megtennéd, hogy először is nem parancsolsz. De nekem van a kezembe egy. Akkor Hát azt magadnak látom. Ez mi a hasítás? Akkor hol van? Én gépeztem. No, de... Azt Ja, ja. ez... Hey, hallod? Ros 2. Itt vagyok, Sas 3. Hallasz? Itt fogatlan Joker beszél. Miben segíthetek? Az honnan vannak az fogad? Szerintem ez az nem. Úgy figyeljetek, már van flashlightotok, buzik. Nincs. De azt is képzel! Ja, az jó. 69. Vagy benne? Mindenkinek legyen bekapcsolva a rádiója, vétel vége, hello. Azt hittem beleszartam a gatyámba. És ez... Hogy nem történt meg? Kiürítettem a nadrágom. Vétel. Jó, itt vége. Meghaltam, sziasztok. Mi a baj? Jaci. Ott valamennyire baj lehet. Rálőtt a bogár. Nem a bogár, itt van egy. De mi? Hozzá se ér! Anyád! Jajjajjajjajjajjajjajjajjaj. Egy köcsög. És hozzam magammal a testét. Azt lerakhatod itt kint. Mi van, ha megeszt téged a nagy madár? Where are you? Lehetünk. Na, igazán elmoszthatnátok innen a picsába most már! Amit tud. Kocka! Rubik Cube. Hagyjam már a faszomba. Nem fog kapni. Tudom. Hade! Kitalálsz, Anna? Erre gyere a hangom fele! Hangom fele! Eddig volt hangom. Jaj! Ez követ. Megvárlak, csak készülj fel arra, hogy ez nem lesz kellemes most, amit Megesz. Csúnyán. Nem megesz, ő felzabál téged. Elevened! Jaj! Nem tudok futni. Gyere, menj a másik irányból! Menj be! Menj be! Csúnyán kihúztuk. Hadd meg. Szia! Ó, Szia! Téged hogy hívnak? Előfordul ez, de... De hogyha én mondtam, hogy mennyire, akkor miért nálam hangzik vissza, te majom? Hát mert néha még maga, saját magadnál is visszahangzol, vágod? Szóval van az, hogy ilyen is van. De van az, hogy megszólalok én, De és hogy ne magamat hallom. hogy... De Honnan esélytelen tudjam, visszhangozzam de bazd meg, magamat, hát bazd meg, hát nem hallom. is hallom magamat, bazd meg. Akkor várj! Engedj ide! Én rendeltem. Szarok rá. Azt mi a faszommal basztad tele? Ó, te! Tele van az... Mit rendeltél? Hát mi a faszomat rendeltél, ember? most úgy ennék hotdogot, de olyan finom fajtát. Az milyen? Hol jön a rendelés? Ez geciuk kérdés. Ezt akartam kérdezni én is.
Hát mindjárt úgyis halljuk. Hogy Mi? Halljuk. Nem hallom. Aha. Na. Ez csókos. Kész. Hú, rendesen most az egyik légy megcsípte az orromat. az nem jó. Jaj, üdvözlöm uram! Vagy hölgyem. Ő csak takarít. most Hagyjuk kisebb már a picsába, hát most. Hadd takarítson már. Elkezdem így. Jó, oké, az jó ötlet. Ne! Geci. Én azt hittem, hogy... Na. Ez eddig amúgy nem alakul annyira jól. Tetszik, hogy ott a profilképünk. Mit csinál? Most itt fogja hagyni az izé. Ezt nem várja. Jó. Ez mi volt? Most miért pörögtem bele abba? Nem akarok. Most valami nagyon fura, nem értem. Most megint elkezdted. Micsoda? De most ezt miért fejezd már be? Tudok egy kicsit várni, amíg tudok magamnak kaját. Olyan izés kukoricás ott dolog? Ne haragudj, nem tudok olvasni. Most se tudok. Itt van egy kis olvasófény. Olvasó saruk. Ez úgy, ahogy van, el van passzva már. Az egész! Szerintem mire odaérünk, amúgy Roli már meg lesz pusztulva. Van egy olyan tippem. Gyere erre! Geci. Mi a faszom? Hol vagyunk, Geci? Nem tudom. Hoztuk! Annát felfalták. Gyere! Ez annyira nem tetszik. Jaj, Hello. Arra nem menj. Jó. Valami üldöz! Mit találtatok? Látja. Ez minden. Nagyon már. Bazd meg! Jaj! Jaj! Nagyon. Hát akkor szaladj be, azt nyomd el. Azt utána menjünk mi is. Akkor először nyomd el. És akkor 3, 2, 1. Na jó, figyeljetek. Ezt... Köszi. Uff. Vakund a kurva, én nem mozdulok innen, geci. De akkor mit csináljak? Vágod, Roli, vagy hallasz engem? Nem féljek el. De ugarj már egyet, bazd meg! Úgyse? Még egy. Úgy, figyelj már. Igen. De hát csak jött egy új gondolom, vagy ez megint az izé, ez meg fog járni őket. Hát, meg bizony. 850 volt itt, engem geci. akkor meg. Hát azt tényleg meg lehetett volna így csinálni. Mondjuk egy darab semmit nem találtam.